Na sziasztok! Na szóval ismét el kellett költöznünk, ami ugye, hát itt Angliában ez nem nagy szám, mert ugye ez ilyen alap dolog, ugye mondhatni, de ez már az 5. hely, ahova költöztünk. Az előző helyen ugye 4 évet laktunk, hiszen pont 4 évet, nem is az, hogy 4 év 1 hónap, hanem 4 évet. És hogy miért kellett elköltöznünk, ugye az is durva. És ez is alap Angliában. Mert ugye itt a házak, hát én nem tudom. Hát nem tudom, hogy hány száz évesek, de itt minden régi, minden öreg, minden, hát nem azt mondom, hogy minden szar, de ez a része, ez nagyon szar, ez nagyon szar. Talán most már elméletileg elkezdtek repülők. Na mindegy. Hát nincs olyan messze a reptér. Na úgyhogy itt az a lényeg, hogy most már talán elkezdtek olyan házakat építeni, ami ugye Magyarországon alap, de nem tudom, ezek az új építésűek. És ugye alapvetően ez volt ez az egyik probléma. Mert ugye a landlordomék, amikor még oda költöztünk, nem is voltak ott. Igazából ez egy nagy ház volt, és szét volt osztva. Ugye alsó-felső szint, amit alap, hogy ezt csinálják. Akkor a másik alap dolog, amit csinálnak, hogy megvesznek egy házat, egy ilyen akár olyat, amiben laktunk ezelőtt, ugye, és csinálnak belőle ilyen 4-5 lakást, ilyen egy szoba konyhaszerűség. És ugye ez alap Angliában. És akkor ugye 4-5 családnak van kiadva egy darab ház, ami így úgy le van választva, minden, teljesen különálló dolgok vannak, ugye. Csak hát ugye itt az, hogy a fal, az, hogy a padló, ugye itt ezekkel van a probléma, hogy a padló az fából van. Vagy van szigetelés, vagy nincsen. Ugye, a mi esetünkben, ugye az ezelőtti albérlet, ugye, ahonnan költöztünk, hát ott is ez volt a probléma, fapadló alap, ugye, de viszont nem volt benne szigetelés, mert a landlordom ugye mondta, hogy meg kellett nyitniuk alul a plafont, és nem volt szigetelés. És így, és mi ezt ugye hallottuk azelőtt, mert ugye jeleztem is neki, hogy figyelj, már tudnám halkabban létezni. Mert szeretnénk ilyen éjfél hajnal 1-kor azért aludni, meg ilyen apróságok, mert ugye mi másnap dolgozunk. És akkor jaj, meg ízi, jó, megpróbálunk csöndesebben, meg ilyenek. Ugye a barátnője, ugye a landlordom az filippíniai volt. A barátnője az Feka. Jaj, ezt nem szabad kimondani. Majdnem azt mondtam, hogy Black, de igazából Black. Hát fekete bőrű csajszi, akinek az egyik hobbija, amit megtudtunk, az az éneklés volt. Ami elég durva volt. De ez gitározással együtt gitározott és énekelt, és nagyon-nagyon szép hangja volt, ultra brutál durván gitározott, meg szép hangja volt tényleg, csak ugye ezt az ember nem akarja hallgatni. És az elején ugye ezek nem voltak, ugye ezért is voltunk ott 4 évet, mert ezek nem voltak. Annyi, hogy a landlordom egyszer jött egy hónap, átvette a pénzt, azt elhúzott. Ezt így meg lehet élni. Amikor ott voltak ugye pár napot, ugye kikészültünk teljesen, aztán utána megint nem jöttek hónapokig, és ugye megnyugodtunk, és ugye ez így ment 3 évig. A 4. évben ugye mondta a landlord, hogy gyerekük lesz. Mondtam, hogy az jó.
és akkor már elkezdtek sűrűbben is ott lakni, nem minden nap, csak sokkal sűrűbben jöttek. Aztán benyögte, hogy gyerekük lesz, meg ilyenek, aztán ugye közben meg nem voltak megint hónapokig, mert amúgy meg Londonban lakott, vagy hát ezt nem is tudom, hogy hol lakottam, ugye Londonban, mert az lényeg, hogy Londonban volt mindig. És csak vettek egy házat most itt Lutonba. Ugye, és amikor megvették a házat, ugye mi voltunk az első beköltözők igazából. És annyi, hogy magának fenntartott egy szobát lent, mármint az alsó részt, hogy ha néha ezek a bogarak baznak. Hogyha néha jön, akkor ott lesz, azt így ennyi, így egy napot. Hát kit érdekel, ugye? Mi fent vagyunk, azt ennyi. Na mindegy, és az a lényeg, hogy utána szülés után megjöttek. És annyira megjöttek, hogy szinte ott laktak, ugye. És még ott is utána volt, hogy a gyerekekkel elmentek, ugye pár hónapos izékkel elmentek, és megint nem láttuk őket mondjuk 2-3 hónapig. És ugye lenyugodtunk. És az utóbbi időben már rendesen ott laktak, ugye minden nap ott voltak, ott keltek, ott laktak ugye alattunk, ugye ez egy elválasztott ház volt, alsó-felső szint, de hát olyan, mint nem is lett volna elválasztva. Úgyhogy ez nagyon izgalmas volt, az, hogy állandóan sírál. Jaj, hát ezt nem is mondtam. Hát a legdurvább gyerekekkel, ugye? Ugye mondta, hogy gyerek lesz. Mondtam, oké. Aztán ugye kiderült, hogy ezek ikrek? Iker? Hát akkor be is szartam, bazd meg. Hát mondom, nem hiszem el. Gyerek, és még 2 is. És olyan iker, hogy ugye egypetéjűek, vagy micsoda, hogy egyik fiú, másik lány. Ugye egy filipíniai, meg egy fekete csajnak a gyerekei kell elképzelni, ezt a mixet, amit nem biztos, hogy sok ember el tud képzelni, de itt Angliában szerintem én még nem láttam így felnőve, de majd na mindegy, hát ilyen is van, itt mindenféle mix van. Ez nem egy jó dolog amúgy, ezek a mixelések, ez az én véleményem, nem vagyok rasszista, de ugye később mit fognak mondani ezek a gyerekek, hogy ők micsodák, angolok, filipinaiak, vagy feketék, vagy mit? Milyen történelmi akármi fog hozzájuk tartozni. Na mindegy, ez egy másik téma. Úgyhogy amikor megjöttek, és ment a sírás, a bömbölés állandóan, a gitározás, énekelés, ez így együtt, így kompletten. Alvás azt el lehet felejteni. Ilyen órákat lehetett aludni, mert ugye bármikor, ugye, mivel kisgyerek, 1-2 hónapos, 3-4, állandóan sírás, ugye enni akar, alszik, 1-2 óra sírás, megint ultra durva. Hát fú, hát ez ultra durva. Ettől rosszabb nincsen, amikor az ember fizet egy bérleti díjat egy házba, és ezért kell elköltözni. És mondtam a landlordnak, hogy ne haragudjál, meg minden, de ez nekünk ez túl hangos, és el kell, hogy költözünk, mert ezt így mi dolgozni járunk, és ezt így nem lehet, hogy nem alszunk, és aztán meg menjek dolgozni. Aztán megjöjjek haza, aztán ki vagyok készülve, mint a fos. Aztán másnap meg megint ugyanez, és ugye ez rakódik rá. Minden nap rárakódik ez a fáradtságra, a másik napnak a fáradtsága, és ugye hétvégén nagyon nagy százalékban meg elmentek, ugye gondolom Londonba, tök mindegy, nem is érdekel. És akkor meg volt egy ilyen nyugodtság, és akkor ugye idézőjelbe ki lehetett pihenni azt a hétfőtől péntekig való szarságot, főleg akkor, amikor nem mentek el hétvégén.
akkor nagyon örültünk neki. Úgyhogy na mindegy, aztán szóltam a landlordnak még egyszer, hogy ne arra ugye tudunk valamit csinálni, mert tényleg ez, hogy a gyerekeket nem lehet, mert ugye az a szoba, ahol voltak a gyerekek, meg az ő alvószobájuk, az, az, az pont alattunk volt. És hát akkor ha fölkelnek, akkor átvisszük a másik szobába, az ilyen Sréhen volt másik szoba, és ugye úgy jobban lehetett, hogyha ott ordiváltak, azt jobban el lehetett viselni, mert ugye a hang Sréhen úgy másképpen jön át ugye a falon, meg a padlón ugye, és azt nem kell mondanom szerintem, hogy ez nem történt meg ugye, mert lehet, hogy jelezte a csajnak, de nem biztos. Mert a legtöbb kapcsolatban a csaj próbál főnökösködni, és a csávok nem mernek szólni semmiért. Na mindegy, ez az ő problémájuk, úgyhogy nem biztos, hogy szólva lett. Vagy azt akarta, hogy menjünk el, csak nem merte mondani, és hogy inkább ő szántunkból menjünk el, és akkor ő meg csak annyit tud mondani, hogy hú, hát sajnálom, meg mit tudom én, hát mindegy, ezt nem fogjuk megtudni. De amúgy egy jó ember volt, csak hát tipikus angol, ugye. Az egy dolog, hogy filipinei, de itt született, úgyhogy ő már átvette az angol mentalitást, úgyhogy olyan is. Aztán ez érdekes dolog volt ez a költözés igazából, mert ez a lakástalálás. Mert ugye úgy voltunk vele, hogy minden áron, már valami jöjjön, menjünk. És ez, hogy lakást találni most így Brexit után, ez ultra durva. Ez ultra durva. Na mindegy, ezt majd egy következő videóban majd elmesélem, mert így a kollégámnak is voltak érdekes tapasztalatai ezzel kapcsolatban. Úgyhogy az a lényeg, hogy ezért kellett elköltözni, és ez egyszerűen, ez annyira durva ez így Angliában, hogy tényleg ezért kell elköltözni. És ez máskor is volt probléma, a legelső helyen is, ahol laktunk, ott is ezzel volt probléma, hogy ugye, mivel az ember itt, ha elkezdi az életét Angliába, akkor valószínű, hogy egy szobába fog lakni, vagy valami ilyesmi. És a lakótársak nincsenek tisztában azzal, hogy más is lakik a házba. Sok ember úgy van vele, hogy csak ő van. És a másik, attól függ, hogy hányan laknak a házban, 3, 4, 5-en, azok nincsenek. És ugye szólni mernek, hogy figyelj már, nem kéne lejjebb venni a magnót, vagy rá zenét, vagy valami, hogy mert itt más is lakik, és szeretne mondjuk éjfélkor pihenni, meg aludni, mert másnap dolgozik. És ezért szólni kell, és ez tök fura. Úgyhogy de itt, ugye Angliában itt amilyen nemzetiségek vannak, ugye úgy vannak a kultúrák is. És ugye ez a másik, hogy például ott a landlordom, aki hogyha egyedül volt, úgy kusba volt, semmi probléma nem volt vele. Amikor megvette a PlayStation-t, akkor már volt. Úgyhogy akkor végighallgattam a Call of Duty-zás, sniper, go down, meg mit tudom, mindenféle up, left, right, mit tudom én, mindenféle izét. És ezt így faszán tisztán hallja az ember, mert ugye nem volt a padlóba szigetelés, és így tisztán jöttek fel a hangok, és ez így nagyon izgalmas volt. És aztán volt, hogy éjjel 1-kor ráírtam egy üzenetet, hogy ne haragudj, de szeretnék aludni. Megoldható? Sorry. Ugye minden sorryzással mindent el lehet intézni. És ugye a másik, ugye, hogy a barátnője egy fekete volt, és még mindig az valószínű. Ugye ez is egy ilyen kulturális kérdés, ez is egy másik videó témájának kéne lennie, de meg lesz is. Az, hogy a feketék úgy élnek, mármint ez az én tapasztalatom, és eddig 100%-ban merem mondani amúgy,
Eddig ezt az észrevételemet, ezt még nem vettem észre másképpen. Ezt így vettem észre, hogy mondom, hogy ők úgy élnek, hogy ők vannak. Nincs más. Ő van, és ő nem, mit tudom én, nem fog meghátrálni, vagy nem is tudom, hogy mondjam, nem is ez a meghátrálás, ez egy hülyeség, hanem az, hogy mondjuk bemegyünk valahova behajtunk, jövök én erről, ő jön arról, és valakinek mondjuk hátra kell tolatni, az valószínű, hogy én leszek. Mert ő jön, ő nem fog, ez 99%-ban biztos, hogy így van. Ez csak egy példa. Oh, keep going, keep going, keep going, keep going. Get the fuck away from me, get the fuck away from me. What are you doing? What are you doing, bro? Go the fuck away from me. What, you expect me to fucking roll backwards? Let's have a look at this guy. What are you doing? Why don't you just move backwards? No, I'm not fucking moving back. What? I'm not fucking moving back, you fucking deaf. I'm not fucking moving back. You got issues or something? Yeah, fuck you. What? Fuck you, you get me? Fuck you. What? Fuck you. Have you ever heard of the internet? Yeah, you got your fucking camera. Yeah, it's in 4K as well. Yeah, whatever, man. Put on the fucking internet. Yeah, I will. You're not. Where am I supposed to move to? Where am I supposed to move to? I don't give a fuck where you fucking to move to. Oh, that's my turn. Yeah. Yeah, I got that, mate. Yeah. Camera, put on the fucking internet. Oh, I'm going to do that anyway. I don't really care. I'm going to do that anyway. I don't care. Okay? I don't care. Okay? You can take it off. You can take it off. You can take the fucking camera off. Don't bring your hand away from me. Get the fuck away from me, you rat. What? Get the fuck away from me, you rat. Fuck you. Get the fuck away from me, you rat. Fuck you. Fuck you. Fuck you. Fuck you. Where am I supposed to move to, you fucking moron? You come down here. You're drooling all over the place. You're drooling. You fucking dumb twat. Well, I don't know what he's expecting me to do. There's nowhere I can go. Oh, keep going, keep going. Keep going. Keep going. Get the fuck away from me. Get the fuck away from me. What are you doing? What are you doing, bro? Go the fuck away from me. You can fucking come down there. Coming in. Coming in. Coming in. Coming in. You think you're big, man? Coming in. Fucking dickheads. What do you think you're doing? Look at this fucking psycho black man. És ezért ugye más a kultúra. Itt ez nem vagyok rasszista, más a kultúra. Ugye, mint az, hogy az előző helyen, ahol laktunk, ugye, ahol 4 évig laktunk, ott is hát ugye szemközti, de Sréhen szemközti szomszéd, este 10-kor nekiállt olyan tüzet rakni a kertbe, hogy hát szerintem egy 5 méteres lángja csak volt. Mert hogy ő tüzeli a fát, vagy a gazt, vagy valami ilyesmi, este 10-kor volt ez. Ugye természetesen minden ablakot be kellett csukni, mert ugye bejön a füst, tiszta füstszag lesz minden, meg íz, de őket ez nem érdekli, mert ugye más a kultúra. Nem az, hogy belerakja ugye a izébe, abba a kukába, amiben ez való, hanem ő ezt csinálja, mert más a kultúra. Őt nem érdekli, az ő van, és ennyi. És ugye valószínű, hogy, meg hát valószínű, hát észre is vettük, hogy ez van ugye a landlordomnak a barátnőjével. Ugye ő is, ott nem számít, hogy reggel 5 óra vagy 6 óra ő fölkelt, ő énekel. És ez így van, ez így történt, és ez mai napig biztos, hogy így van, ez 100%. Csak én nem tudom, hogyha mondjuk tegyük fel, én alszok, mondjuk 5-6 óra van. A barátnőm fekete fölkel és énekel, és én még aludnék tovább, hát én biztos, hogy szólnék neki. Úgyhogy itt vagy nem mert szólni, vagy én nem tudom, vagy ő élvezte, hogy a barátnője jó, de jó, hogy az ő kukorékolására kelek.
Ugye nem tudom, hogy a landlordom az fél tőle, vagy én nem tudom. Mert egyszer össze is vesztek, elküldte a barátnőjét mindenhova, ugye fültanúi voltunk, mindent hallottunk, elég durva volt. Ilyen fuck-júzás, mindenféle, amit el lehet képzelni, igazából más nem is tudnak mondani, csak fuck-júzni. És utána megint összejöttek, úgyhogy ez még a gyerekek előtt volt. Ugye volt egy-két ilyen érdekes dolog, amit így hallottunk. Na mindegy. Úgyhogy itt az új helyen meg az sokkal jobb, ugye? Egy részből itt lehet aludni. És az, hogy ordibálás nincsen, alattunk nincsen, mellettünk nincsen, fölöttünk, ez a része ez nagyon jó. Egy probléma van vele, elég nagy probléma. Van egy szomszédünk, hát így mellettünk igazából. Van kertje is, meg minden, nekünk nincsen kertünk, ugye ez de annyi, hogy nagyon jó minden, és pont azon a helyen találtunk házat, ahol kerestünk, és csak hogy húzzunk már el onnan a picsába, ez volt az első cél. És ja, amilyen gyorsan csak lehet. Ami összejött nagy nehezen. És ugye van egy szomszédunk, hát angol, gyári angol. Ugye, ha azt mondom, hogy fűzik állandóan, ugye az nem tudom, az itt alap, ugye, az nem tudom, hogy aki itt él, azt nem fogja megrémiszteni, hogy úristen, micsoda. Mert itt annyira alap a fű, hogy mintha én iszok egy kortyvizet kb. És az állandó füvezésem miatt nagyon sokszor ugye be kell csuknunk az ablakot, ami nagyon izgalmas, mondjuk nagyon meleg. És ez nem igazán tetszik. Ugye sima cigiszag is szokott bejönni néha, lehet, hogy akkor, amikor elfogyott a fű. De tényleg ilyen van, hogy hétvégente, ugye, ja, most is van, mi van ma, szombat? Hát reggel 10-kor. Ja, 10-kor volt. Be kell csukni az ablakot. És nem azért, mert milyen szép, friss levegő jön be, meg ilyenek, és nincs kedvünk ezt szagolni. Úgyhogy iszonyat durva, hogy már reggel 10-kor már fű, és tényleg volt olyan hétvége, hogy fél óránként be kellett csuknom az ablakot, mert kijött füvezni. És ugye a szél attól függ, hogy merre viszi, de 95%-ban legalább behozza az ablakunkon, arra felé fúj a szél. De inkább többet mondok. Nem 100-at, mert mert ugye lehet hallani, hogy kijön, van, hogy hallom, hogy csukja az ajtót, ugye az erkélyajtót, és ugye tudom, hogy ő. És nem érzek semmit, mert ugye biztos, hogy nem azért ment ki, hogy gémbolyozzon az erkélyen, vagy mit tudom én. Na mindegy, úgyhogy, de ez alap, ez annyira alap, de én ezt nem tudom megszokni. Az a baj, hogy egy angol Angliában vagy drogos, vagy alkesz, vagy mindkettő. Itt ezek közül lehet választani. És ez van. Úgyhogy nem tudom, hogy van-e olyan, aki nem iszik és nem drogozik. Biztos, hogy van. Én nem találkoztam még olyannal. Én csak olyannal találkoztam, aki alig várja, hogy mondta nekem, mondták. Hogy alig várják, majd vége legyen a melónak, hogy rá tudja gyújtani a fűre. Na mindegy. De mindegy, ez csak egy ilyen félre. Mármint ez nem ahhoz tartozik, hogy elköltöztünk, de ugye ez most benne van abba, ahol most lakunk, és ugye ha az embernek angolok a szomszédjai, ott biztos, hogy van füvezés vagy alkoholizálás. Mármint a füvezés az alap. Lehet, hogy fű nincsen, akkor másik drog van, kokain vagy valami, ugye. Úgyhogy ez ilyen alap. Hát én is többször láttam angolt felszívni kokaint.
Úgyhogy hát mindegy, hát ez van, hát ez teljesen nem legális amúgy, de amúgy legális. Itt nincsen kimondva, hogy legális, csak legális a fű. Igazából ilyen kimondatlan törvény, vagy én nem tudom. Ilyen érdekes. Na mindegy, úgyhogy nagyjából így ennyi. Aztán vannak még érdekes dolgok. Tehát szépen lassan majd teszek föl videókat, aztán majd így hát nem azt mondom, hogy beindítom a csatornát, mert azt nem én indítom be, hanem ti. Úgyhogy na mindegy. Úgyhogy egyelőre ennyi. Viszlát legközelebb. Sziasztok!